Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk titeket a Késekháza MESS csatornán. Simó János vagyok. Glász Sándor, sziasztok! És Sanyi, ezt most nem fogod szeretni, mert hogy visszakanyarodunk valamire, és tudom, hogy te általában, amikor haladsz valamire előre fel, akkor visszafele már nem szeret magyarázni, de az az igazság, hogy van egy olyan társadalmilag elfogadott tény, hogy a normál, értelmes dolgokat csak nagyon kevés embernek sikerül átadni elsőre, másodjára, harmadjára, de a butaság és a pontatlanság az invazív módon terjed az emberek között. Tehát ez rettenetes módon, és volt egy komment, ami elég érdekes aggályokat vetett fel, és azóta sorra kapom a megkereséseket, nem csak e-mail formájában, de képzeld el, hogyha bejönnek érdraboltba, ott is megkapom ezeket a dolgokat. 3 kérdésre szűrtem össze az egész embere témát, most ezt fogjuk még egyszer átvenni. Az első, az ugye a szavatossága, illetve a lejárta ezeknek a termékeknek. Aztán át fogom adni a szót a Sanyinak a tiltott és liofizált ételekkel kapcsolatos tévhitről, majd visszaveszem a stafétát, és a káros anyagokkal kapcsolatban szeretnék egy-két dolgot ezzel elmondani. Kezdjük a legfontosabbal, ami fontos, hogy valóban, amikor egy ilyen katonai emere csomagot vásárolsz meg, vagy szerzel be, akkor valóban nincs rajta lejárati dátum, szavatossági idő feltüntetve, legalábbis az általunk megszokott normák alapján nincsen. De azt meg kell, hogy értsétek, hogy ez egy hadipari termék, tehát ezen kódolással tünteti fel a szavatosságot. Ennek a terméknek esetében egy szimpla, egyszerű Julian dátumkódot alkalmaznak, amit nagyon egyszerű megfejteni. Egy 4 számjegyből álló kódot fogtok látni rajta, esetünkben ez a 4141-es, és ezt úgy kell értelmezni, hogy az első számjegy az a gyártási év utolsó számjegyével egyezik meg, és következő 3 számjegy pedig azt a napot jelöli, amikor a csomagot legyártották. Tehát ez a 41-41, az úgy néz ki, hogy 2024-ben gyártották le a terméket, és a 2024-es év 141. napján, ez egyébként valahol május környékére tehet, hogyha átlag 30-al számolunk. És ugye egy ilyen terméknek a szavatossági ideje 4 év, ami azt jelenti, hogy ez 2027-ig, ugye 24, 25, 26, 27, ez 2027 májusáig teljesen fogyasztható. Viszont, ha ez a dátum lejár, akkor sincsen gond, mert ez a termék nem megromlik, hanem először veszít a tápértékéből. Tehát a szavatosság meg nem ugyanaz, mint a fogyaszthatóság. Így van. Tehát, a szavatosságnál minőségbeli romlást fogsz tapasztalni, hogyha a szavatossági után fogyasztasz valamit, akkor csökken ugye változhat az íz, az állag, meg a tápérték. Meg a tápérték. Tehát ez így fog történni, viszont hogyha fénytől és hőtől távol tartod, tehát egy hűvös, sötét helyen tartod, akkor akár 7-8 évet is simán elállnak ezek a termékek. Nagyon fontos, hogy sokan kérdezik, de honnan tudja, hogy 2014-es vagy 24-es gyártásról van szó. Nagyon egyszerű. 2010-től léteznek ezek a típusú emere csomagok, 2010-től 2020-ig teljesen ilyen színű, ilyen sittes zsák jelleggel voltak becsomagolva ezek a termékek. Tehát nem volt átlátszó. Nem volt átlátszó. 2020-tól 2030-ig ez a fajta átlátszó csomagolás lesz majd egyébként benne a dologba, tehát innentől tudod, hogy ez 2024-es, nem pedig 2014-es sztori. És akkor most átadom a szót neked, Sanyi, a tiltott árusításról és a liofizált ételekről. Próbál meg egy ilyen lényegre ható, tömören előadni ezt a dolgot. Tehát tiltott árusítani az emere csomagokat, mert ugye hadipari termék. Hadipari termék nem kerülhet közforgalomba, leszámítva azt az egy esetet, amikor hadipari relikviaként árusítják, mert úgy viszont forgalomba hozható, úgy a katonai raktárok árusítják ki a készleteiket egyébként, amit a katonai boltok föl tudnak vásárolni, és tovább tudják árusítani, mint katonai relikviát. A másik dolog, hogy volt az, hogy az Unióban tilos a liofilizált étel. Igen. Nincsen betiltva. Tehát az Unióban rengetegféle liofilizált ételt kaphatsz, ami teljesen megfelel az uniós egészségügyi meg élelmiszeripari előírásoknak. Ami kis zavart okozhat, az kibondolni, meg tudjuk mutatni, jó? Ami kis zavart okozhat, az, hogy az Európai Uniós élelmiszerbiztonsági szabályozások nagyon-nagyon megnehezítik ezeknek a termékeknek a külföldről való behozatalát. Sok esetben ellehetetlenítik az olyan termékeket, amikben hús és tej alapú dolgok találhatók, de nem lehetetlen őket behozni egyébként, magánszemélyeknek marha bonyolult és komplikált.
Viszont ezek a termékek is teljesen megfelelnek az uniós előírások, szabványoknak, meg biztonsági előírásoknak, tehát nem tiltott az unióban. A külföldre behozott termékeknek a behozatalát nehezítik meg, abból kifolyólag, hogy itt az unióban is rengeteg helyen gyártják őket. Tehát Norvégia, ami mondjuk nem az unió része, de az Európai Unió gazdasági társulásának a tagja, például a skandináv országok katonai beszállítója liofilizált termékek esetében. A másik dolog, hogy maga, mint az eljárás, a liofizilálás tilos, ki se tudom már mondani, nem tilos. Tehát ez egy teljesen modern eljárás, lefagyasztják az élelmiszert, aztán vákuum alatt melegítéssel elpárologtatják benne a vizet. Tehát így a termékben lévő 95-98% víz el tud párologni, ez nagyban megsegíti a hosszú távú eltarthatóságát, de semmilyen mértékben nem tilos. Tehát nem használnak hozzá vegyszert, nem használnak hozzá sugárkezelést, semmit az ég adta egy világon. Ilyen élelmiszereket egyébként gyártanak a németek, az észtek, a svédek, a norvégok, a csehek, és ezek hétköznapi forgalomban is kaphatóak. Így van. Akár bemész a Lidlbe, az Aldiba, a Spárba, mindenhol találsz liofilizált élelmiszert, tehát semmilyen mértékben nem tilos ezeknek a forgalmazása. És azt még tegyük hozzá, hogy amit a kezemben tartok, ez nem liofilizált. Az amerikai MRL nem az. Ez konzervált, ez egy konzerv, amit itt láthattok, és mindösszesen ennyi. Itt ez a két csík, amit közelről is mutatom, majd megmutatom a kamerával teljesen közelről, ez ugye ennyi víz, tehát ha beleköpködsz is, vagy ha bármi más csinálsz, ennyi kell csak, hogy a reaktorokat bekapcsold. Ja, még egy fontos dolog, ezt nem sok videó mindenki bontogatja és eszi, nem kell beletenni ebbe a csomagba az ételt, nem kell, beletöltöd a vizet, így becsukod, elfekteted, ugye az összes reaktor bekapcsol, ráteszed az ételt, amit meg akarsz melegíteni, és így van, ebbe a tasakba szépen becsúsztatod, így elfektetve hagyod, és kb. 5-6 perc alatt nagyon finom, kellemes meleggé fog ugye változni az étel. Ebből ennyi. a papírlapból csinálsz egy ilyen kis csövet, és ebbe beledugod az egészet, és ez összeszorítja őket annyira, hogy szépen a melegítési folyamat el tudjon indulni. És akkor ennek kapcsán a harmadik dolog, amire szeretnék reagálni, és rám jellemzően ennek végeztem egy kutatást, hogy nem eszünk ilyet, mert hogy ez egy nagyon káros anyagokkal van tele, és egyéb hasonló. Először is Sanyi már egyszer elmondta, a túlélés fizikájában, a túlélés koncepciójában nincsen káros étel. Csak van étel, vagy nincs étel. Nagyjából igen. Tehát ha éhes vagy, eszel, ez így működik. De ennél talán, ami szerintem fontosabb, vagy sokkal fontosabb dolog, hogy végeztem egy kutatást itthon, hogy ez itthon legyen meg, és Sanyi, szerinted idén, tehát májusig bezárólag, a NÉBI hány esetben vizsgált élelmiszerekkel szemben szabálysértést? Fogalmam nincs. 687 esetben, és 112-szer volt eddig visszahívás. Ez az, amit a NÉBI megvizsgált, nem az összes élelmiszer, amiről beszélgetünk. Úgyhogy szerintem azon lovagolni, hogy káros-e vagy sem, teljesen felesleges, és hogy még egyszerűbben megértsétek, ez elméletileg mexikói csirkés tál. Ezt képzeljétek el úgy, mint egy konzerves dobozt, amiben a konzervétel benne van. Az amerikai annyit változtatott, hogy egy ilyen szakadásbiztos tasakba teszi őket, így kisebb térfogatban könnyebben szállítható és egyszerűbben melegíthető ezzel a dologgal. Semmiféle olyan dolog nincsen benne, amit nem ismersz. Meg hát a másik dolog, tehát gyakorlatilag az élelmiszer biztonsági előírások a világon mindenhol elég szigorúak. Így van. Tehát gyakorlatilag olyan anyagot nem tudsz fogyasztani, amiben bele fogsz halni, meg ilyenek, ilyen termékek esetében ugyanazt fogod elfogyasztani, mint hogyha itt valahol megveszel egy csilisbab konzervet. Nem azt mondom, hogy ezt célszerű enni, de én ezt egy BOB csomagba, egy MRE BOB csomagban nagyon-nagyon melegen ajánlom, mert se tűz, semmi nem kell hozzá, nincs füst, nincs láng, nem látszik ugye természetesen, könnyen, gyorsan hozzáférsz, miután megmelegítetted az ételt, magát a reaktort még 2-3 órán keresztül testmelegítőként tudod használni, ez bevett szokás egyébként, semmiféle káros anyag nincsen, olyan káros anyag nincsen benne, amit egy energiaitallal ne vinnél be a szervezetbe, de Magyarország 2/3 energiaital függő egyébként, halkan megjegyzem, felvállalom én is, úgyhogy ezen sem érdemes lovagolni, de remélem, hogy nem gáz, visszatekintettünk, és akkor most még egyszer ugye ezeket az MRI-vel kapcsolatos tévhiteket sikerült eloszlatnunk. Nagyon köszönjük, hogy végignéztétek. Ha van kérdés, természetesen tegyétek fel nyugodtan, de ezeket már ne.
valami újat. Jó, mert már nem akarok megint majd egy hónap múlva visszakanyarodni, és elmondani, hogy pontosan megint miről van szó. Ha valaki nem hiszi, járjon utána, harapjon bele, csak előtte bontsa ki, minket nem érdekel. És még nagyon fontos, hogy az Éltúl sorozatunk az ugye természetesen folytatódni fog, dolgozunk, csak nagyon sok olyan projekt van. Annyira szar, most már benne vagy te is, hogy nem beszélhetek róla még, mert szerződések kötnek, hogy nem beszélhetünk ezekről a dolgokról, de alakulunk, mint pupos gyerek a prés alatt, és akkor visszatérünk az Éltúl sorozattal is, és rá is fogunk kapcsolni ezzel, de addig is legyetek jók, itt is találkozunk ezen a csatornán, nem sokára veletek, sziasztok! Sziasztok!